egészen a honfoglalásig és az azt követő időszakig, mondhatjuk azt is, hogy a 16. századig különféle üzeneteket egyéni megbízatás alapján futárok, hírnökök vitték, de emellett minden főúrnak volt saját hírvívő szolgálata, amelyet saját érdekeiben természetesen kihasznált. És a sok mindent megreformáló Mátyás király fölismerte a hír közvetítés fontosságát, és 1464-ben a legfontosabb útvonalakon felállította a postakocsi hálózatot. Ezután kialakult a küldöntszolgálat, amellyel a községek vezetői érintkeztek egymással. Ferdinánd király 1526-ban adott megbízást Bécs és Pozony közötti rendszeres postajárat működtetésére, a Rákóczi szabadságharc alatt a fejedelem fennhatósága alá tartozó területeken önálló magyar postahálózat működhetett, és 1722. július 1-én állította a harmadik Károly állami kezelésbe a postaszolgálatot, állami monopóliummá nyilvánította a levél szállítást. Mária Terézia is kapcsolódott ezekhez az intézkedésekhez, hiszen az ő általa kiadott postai pátens a korának megfelelően modernizálta a postai szolgáltatásokat, különválasztotta a levelet, a levél és a kocsi postát. A 19. század elején, 1817-ben helyezték ki a postákon az első levényszekrényeket, amelyek a portus levelek gyűjtésére szolgáltak. Erről az időszakról már a mostani igen értékes és nagyon érdekes kiállítás is tartalmaz anyagokat. A magyar posta függetlenségét 1908 évi törvény mondta ki. Az első világháborút követő forradalmak, katonai megszállás és a trianoni békekötés után szinte teljesen újjá kellett építeni az ország postahálózatát. Ha megnézik a kiállítást, nekem délután volt alkalmam egy nagyon élvezetes tárlatvezetésen részt venni Cirok Dénes úrral, és áttekintettük, hogy lentiben bizony ebben az időszakban már volt posta, és ezt megelőző időszakban, ugye a Trianont megelőző időszakban természetesen Lendva volt az utolsó posta, és inkább Csáktornya, Nagykanizsa, Letenye voltak a fő postaállomások, ahova a leveleket továbbították és a csomagokat szállították. A fentieken kívül szeretnék azért most a bemutatott anyagról néhány gondolatot még említeni önöknek. Először is a címről. Ugye a cím azt mondja, hogy Zala vármegye posta története a kezdetektől 1900-ig. A Zala vármegyét nem kell bemutatni, ugye a jelenlegi területnél egy picivel nagyobb területről beszélünk, Csáktornyáról egészen Balatonfüredig, sőt Balatonarácsi határig volt a régi Zala vármegye. A posta történet az gyakorlatilag a történelem tudásnak, a történelemnek egy helytörténeti része, ami a postának a működésével, a postai útvonalakkal, a leveleknek a továbbításával és a leveleknek a díjazásával foglalkozik. Tehát, hogy egy adott levelet egy adott helyről egy másikra, egy adott korba milyen díjért szállítottak el. Ezért vannak rajtuk különböző bélyegek, majd erről később még mesélek. A következő fogalom a címben az, hogy kezdetektől 1900-ig. Hol vannak a kezdetek? Polgármester úr említette már, hogy a középkorban is milyen fontos volt a posta, de ugye van a középkori résznek egy nagyon sötét 150 éve. Ez a török hódoltság, amikor ennek a vidéknek és a lakossága jóformán eltűnt, és posta is alig működött, tehát a posta gyakorlatilag a mai értelemben véve az 1700-es évek elején indult el újból intézményes formában, és aztán, hogy a polgármester úr is említette, Mária Terézia idejében és a 19. században terjesedett ki. Lehet ezt az egész időszakot a mai napig is vizsgálni, de én megálltam 1900-ig, és 1900-ig mutatom be az anyagot, gyűjtöm a többit is, de mondjuk ez az izgalmas a bemutatásra. A bélyeg 1850-ben jelent meg, de előtte is volt posta, csak akkor nem ragasztották rá a bélyeget. Tehát az előtte lévő leveleket, ami 1850 előtti, bélyeg előtti leveleknek nevezzük, de ugyanúgy rajta vannak a postai jelzések. 1850 után pedig ráragasztották a bélyegeket, először osztrák bélyeget, majd 1867 után pedig a magyar bélyeget. Thank you.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tegnapi nap már megkezdődtek az őszi fesztivál rendezvényei, hiszen 17 óra 30 perckor megnyithattam Czirók Dénes úr postatörténeti kiállítását, amelyet még mindig a jövő héten is megtekinthetnek. Nagyon érdekes, exkluzív anyag, nagyon értékes anyag, és úgy gondolom, hogy megéri bemenni a művelődési központba megnézni a kiállítást. Aztán már tegnap este az Intim Torna Illegál koncert, mint egy 800 nézője között én is készítettem jó néhány felvételt, és aggódva figyeltem az eget, ugyanúgy, mint most, hogy ezeknek a rendezvényeknek, amelyeknek nagy része szabadtéren valósul meg, nem szabeg átadta az időjárás, de úgy gondolom, hogy plébános úr nagyon jó konzultált a főnökével, és remélem, hogy mai nap és a mai délután egész késő estig ilyen, remélem, hogy maximum ilyen felhős időben fog eltelni. Már délelőtt 30-nál is több kézműves helyi termék előállító kínálta itt a portékáját kint a téren. Úgy érzem, hogy önkormányzatunk számára a legnagyobb lehetőséget kínálja mindazokra a meglévő értékekre támaszkodni, amelyek itt lentiben, itt a környékén vannak, legyenek ezek kézművesek, helyi termék előállítók, vagy legyenek azok a nagyon szép és érintetlen természeti értékek, amelyet olyan sok turista jön ide megnézni lentibe és környékére. Aztán megkezdődött a gasztronómiára való felkészülés. Nagyon jó ételek rotyognak a bográcsokban, és én is alig tudtam ellenállni, hogy meg ne kóstoljam, mert akkor mind a 22-t meg kellett volna kóstolnom, hiszen 22 csapat jött el, és nagyon köszönöm, hogy azok a cégek, baráti társaságok és az intézmények összeállították a csapatot, eljöjjenek egyet főzni, megmutassák legjobb főző tudományukat, és megkínálhassanak bennünket, és közben a végén meghallgassák, hogy a szakértő zsűri hogy értékeli a mai teljesítményt. Van játékra, program élvezetére bőven lehetőség. A délutánra szerettünk volna olyan programot összeállítani a Művelődési Központ munkatársaival, hogy minden korosztálynak megpróbáljuk kielégíteni az ízlését, minden korosztálynak kedveskedjünk. Remélem, hogy ez is sikerül majd, hiszen a bevezetőként itt fellépő Kerka Tánc Együttes, akik megjárták már a Repülypáva vetélkedőt is, gyönyörű koreográfiáját láthatták, és még láthatják őket továbbra is. Thank you.
Üdvözlöm az urakat! Melyik csapathoz van szerencsénk? Mi a Mumor? Szerbusz, mi a Mumori Ese, Nincs Itt Mese csapat vagyunk. Abszolút. És milyen étel készül? Én maradok a falusi hagyományokhoz híven. Krumpli prószát próbálunk majd itt rétlehozni, avval az egyedi sütőgéppel. Lesz egy sima változata, lesz egy tejfölös sajtos, és végül egy békönös prósza. Ez a köret lesz végül is, mert ugye a főételünk az pedig ott a bográcsba készül, amit a szakácsunk, Krisztián, átadnám neki a szót, mert a fűszerezését ő csinálta. Mi a különlegessége a választott ételeknek? Talán a különlegesség az az egyszerű fűszerezés, tehát nem próbálkozunk ilyen szaftokkal, meg ilyen olyan előre elkészített kockákkal, inkább a magunk által ízlés szerint befűszerezett marhahússal gondolkodunk, meg a zalai erdő által megtermett vargányával, prószával, dödölle, marhapörkölt, szerintem ez nem kérdés, hogy az első háromban mi odaférünk. A főzőverseny tavalyi első helyezettjét kérdezem, az Arany János iskola csapatát, mivel készült az idei alkalommal? Egy óriási töltött káposztával készültünk, attól óriási, hogy nagyon nagy a gombóc. Mi a különlegessége még ezen kívül? Gerslivel készült, tehát a töltelékben gerslit használunk, és hát az óriásokat tényleg az adja, hogy úgy, mint a kötődött csonkát, több levével csomagoltuk a hústakály Stefánia vagdaltat. Milyen várakozások övezik idén ezt az ételt? Érezzük jó magunkat. Melyik csapat étele készül itt? Lenti napközi otthonos óvoda vagyunk. És mi az étel? Babgulyást készítünk most ezen az alkalmon. Milyen recept alapján készül? Hát ez összehozta a csapat egy ilyen együttes recept alapján. Nincs külön recept, hanem így közösen döntöttünk. Most kóstolják össze, vagy azért már van előzménye ennek? Hát van előzménye, már szoktunk így készíteni együtt. Össze szoktunk gyűlni, volt alkalom, óvodai programokon is szokott lenni. Mi a különlegessége az ételnek? Talán a csapatmunka olyan különlegesség. Sok minden zöldségféle van benne. Különleges fűszerek is vannak benne, például gyömbér, ami különlegesé teszi, egy picit mássá teszi, mint a megszokott babgulyás receptet. Hány főre készül? Hát körülbelül 15 főre készítjük ezt az ételt. Melyik két egyesület kooperációjában készül az étel? Honismeretbe és a fegyveres testületbe. A honismeret csinálja a csipetkés babgulyást, a fegyveresek pedig a töltött répát, tejfölös répát. Hogyan osztoztak meg a recepteken? A recepteken, hát most már évek óta együtt vagyunk, és tudjuk, hogy ki mibe tud legjobban főzni, meg aztán kóstolgatni, jobb a szájíze, és akkor mindig elosztjuk, hogy a honismeret az inkább ilyen jó húsos, csülkös, babos, a répás, a tejfölös répa, meg szőlőlébe csomagolt tölteléket, az pedig a fegyveres. Akkor különleges receptekről van szó? Hát nem olyan különleges, mert hogyha megyünk ugye Dedesbe főzni, vagy valahova, akkor mindig megkérnek, hogy na megyünk, mert mindig nagyon jól sikeredett az 50 fős csapatnak az ellátása mindenféle szempontból. Mindenki a süteményt, és amikor megfőztük a nagy kondérba a babgulyást, vagy pedig a pörköltet, vagy pedig ugye a gulyást, babgulyást, pörköltet, legutoljára mindig pörköltet krumpival, hogy ne legyen olyan, mert nem fér egybe annyi embernek az a nagy mennyiség. És akkor külön megfőzzük a krumplit, és akkor utána mindenki vesz magának rá a pörköltből. Savanyú, úgyhogy mindenki hoz valami kis süteményt, úgyhogy nagyon szépen meg szoktuk magunkat ünnepelni. És itt meg, most már nem tudom mióta, azért amióta van ez a kis rendezvény, részt veszünk, hogy jól érezzük magunkat a csapattal. Milyen étellel készült a Németfa Kft. A mai alkalomra? Németfa Kft. Pörkölttel készült, kétféle pörkölttel készültünk, az egyik krumplival lesz, az ilyen pincepörkölt, a másikba pedig babot rakunk. Van főszakács, vagy közösen készül az étel? Igen, van egy főszakácsunk, Szűcs János. Igazából sokan vagyunk még itt hölgyek is, akik segítünk neki, de ugye férfiak tudják, hogy kell ezt az ételt elkészíteni. Milyen helyezésre számítatok?
Hát igazából azért számítunk arra, hogy jó helyezést érünk el, de nem ez a célunk, hanem az, hogy megvendégeljük a munkatársainkat, meg a többi vendéget, aki esetleg idejön. Milyen étel készül a rendelőintézet bográcsában? Töltött káposzta gyógyvarázsmódra, ugyanis minden évben képviseljük magunkat a rendelőintézet színeiben. Hát eddig még nem sikerült nyernünk, az idei évben arra törekszünk, hogy talán sikerül elnyerni ezt a, legalább az első három helyezetben legyünk benne, ez a célunk. A rendelőintézet készíti, akkor ez egy különlegesen egészséges étel? Természetesen. Minden egészséges, ami ebben a bográcsban található. Tele van C-vitaminnal, fehérjével, rosttal, úgyhogy nagyon szívesen várunk mindenkit, aki meg szeretné kóstolni. Milyen helyezésre számítatok? Hát nem is igazán a helyezésre megyünk, ez igazániból egy csapat építő tréningnek mondhatnánk, úgyhogy nem a helyezésre hajtunk. Úgyhogy szeretünk itt lenni, és minden évben itt vagyunk. Második helyzet lett a Lámpalösi Szakközi Iskola. Úgy főztek, mint a nyulak. Nagyon finom nyúlpörköltet kóstoltunk. És most a dobfergés. Első helyezett a Lenti Posta csapat. Gratulálunk a győzteseknek!
Milyen borokkal készült a Tubaj Pince az őszi fesztiválra? Négyfajta fehér és egy vörös a kínálatunk, ez évek óta így van már. Van három fehér, ami fajtiszta, és van egy küvé, ami egy kicsit muskotályosabb jellegű. Minden borunk száraz, beleértve a fehéreket és a vöröseket is. Ízjárástól, ételektől függően tudjuk kínálni őket. Úgy tudom, nem csak a borokhoz értesz, hanem nemrégiben egy könyvet is fordítottál. Erről mit tudhatunk? Így van, ez egy érdekes életútnak az egyik része. Elmúltam már 40 éves, de még keresem magamat. Ebből adódóan olvasok hasonló témájú könyveket, és volt egy olyan könyv, ami olyan szinten megfogott, hogy úgy gondoltam, hogy a magyar olvasók elé viszem. És bár mérnök végzettségem van, soha nem érdeklődtem különösebben az irodalom iránt, mégis belevágtam. És egy ilyen 8 hónap alatt megszületett Sean Patrick könyve, ami magyarul az Ébreszt fel a benned rejlő géniuszt címet kapta. Úgy tudom, ehhez kiadó is csatlakozott? Így van, az Államgyár kiadó gondozásában jelent meg a könyv. A szerzővel én vagyok kapcsolatban direktben. Annyi érdekessége még van, hogy kicsit karitatív jelleggel 3 példányt felajánlottam a lenti Gönczi Ferenc gimnáziumnak, amit reményeim szerint ki is osztottak az évzáron, illetve egy példány megtalálható talán még a könyvtárban, gondolva azokra a diákokra, akik talán érdeklődnek saját maguk iránt és a jövőik iránt. Milyen nyelven íródott a könyv, és hogyan ajánlanád? Angol nyelven íródott, ez az egyetlen nyelv, amit még a magyaron kívül valamilyen szinten beszélek. Igazából azoknak az embereknek kínálnám, javasolnám, akik nyitottak újdonságokra, akik keresik önmagukat, keresik azt, hogy hogyan és miben tudnának a legjobbat tenni a világnak. Lehetnek fiatalok, lehetnek idősebbek is. Sírhalmomra szőlőklődes, csak te légyes, el ne
Milyen céllal indította a rendőrség az akciót? A kerékpáropások visszaszorítása, illetve megelőzése érdekében indította a Fejér megyei rendőrkövőkapitányság a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács támogatásával ezt az országos programot. Ez a program az ország bármelyik rendőrfőkapitányságán megtalálható, ott lehet a kollégáknál érdeklődni. Abból a célból indult, hogyha ne adj Isten megtörténik a baj, valakinek eltulajdonítják a kerékpárját, akkor sokkal könnyebb nekünk ezt visszakeresni. Ugyanis bekerül egy országos rendszerbe a kerékpár azonosítájával, tulajdonosával együtt, és egy átfogó képet kapunk róla, minden olyan azonosító jelet mi itt rögzítünk, ami szükséges ahhoz, hogyha megtaláljuk a kerékpárt. Hogyan történik a regisztráció? Ide jön az állampolgár, szükséges hozzá maga a kerékpár természetesen, a kerékpárt lefényképezzük, 5 darab fotót készítünk a kerékpárról, amin látszik az egész kerékpár, illetve a váltó része, illetve az alvásszáma. Ezek az adatok szükségesek ahhoz, hogyha minél több adatunk van, annál jobban könnyebb nekünk azokat beazonosítani. Aztán fölírjuk a tulajdonos adatait, elérhetőségét, és ez kerül be egy országos rendszerbe. Ami lényeges, hogy ide bárki regisztrálhat, de a rendőrség ezt térítésmentesen megteszi az állampolgárok részére. A statisztika szerint milyen adatokat mutat a kerékpárlopások értéke? Hát ahogy lehet olvasni a tájékoztató lapunkon is, évente körülbelül 10 000 kerékpárt lopnak el országos szinten, ami ugye az adott állampolgárt érinti, őneki nagyon nagy baj, amúgy 10 000 kerékpárról beszélhetünk. De abba bízunk, hogy ennek a programnak a segítségével egyre kevesebb kerékpárt fognak eltulajdonítani, illetve ugye, hogy amúgy látták is önök is, hogy egy matricával is ellátjuk, tehát aki ne talántán rosszba gondolkodik, ami szerepel ez a matrica, az már egy nyilvántartási rendszerben is megtalálható. Ugye a csigáknak se kezük, se lábuk nincsen, hogy fognak táncolni? Na ezt megmutatjuk nektek, lábakat összerakni, tessék mindenki, lábakat összerakni, és előre, hátra, előre, hátra, jobbra, balra, jobbra, balra. Így fogunk táncolni, jó? Na nézzük akkor, induljon a csigabálra! Csigabál, minden csúszó már.